Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést nézünk. Ők az a pár, aki együtt él jelenleg, és ők pedig az, aki nem él együtt. A középső személy az ugyanazt jelenti, neki van két kedvese. Kezdjünk is hozzá. Kettőt kérek a férfi részéről, és kettőt a nő részéről, aki így jelölve van. Ha nálatok másképp van, akkor kérlek helyettesíts be úgy, ahogyan gondolod, de én így fogok rá hivatkozni. Lássuk akkor az együtt élő párosnál a férfi részéről 2 lappal, hogy mi az ő kapcsolatuknak a jellemzője most. Mit lehet tudni arról a kapcsolatról, és a nő részéről mit lehet tudni arról a kapcsolatról. Férfi részéről kijött az özvegyasszony és a szerencse, a nő részéről pedig a szerelem és a bíró. A férfi úgy érzi, hogy a párja az magányos, viszont úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat, ami köztük van, az egy nagyon jó kis kapcsolat, tulajdonképpen szerencsés, hogy szerencsésnek érzi magát, hogy azért vannak, vagy ők együtt vannak. Kérnék szépen még valamilyen plusz információt az özvegyasszonyra, hogy mit jelent. Kijött rá ugye a bosszúság, a kevés pénz és a gondolat, és ezt gondolja, hogy jó ez a kapcsolat, függetlenül attól, hogy azért vannak veszekedések, de úgy tűnik, hogy ő ehhez már hozzászokott, tehát ez neki semmi extrát nem jelent, tulajdonképpen valószínűleg ez az ő komfortzónájának része, főleg, hogyha gyerekkorából is ezt hozta, hogy a veszekedés az az otthonnak a természetes velejárója, és így aztán nagyon nem zavarja, bár látszik, hogy a gondolataiban ő úgy éli meg, hogy tulajdonképpen ő neki valami hiányzik. Nem látunk rá utalást, hogy mi hiányzik, de az is lehet, hogy változott a helyzet, és például annak tükrében, hogy a nő részéről a szerelem és a bíró jött ki, lehet, hogy a nő, a társa egy olyan fázisba jutott, hogy már nem szól. És akkor hiányolhatja például azt, hogy miért nem szól a társa, hiszen hozzászokott, hogy itt mindig veszekedés van, mert a bíró és a szerelem lapjával egy olyan helyzet lehetséges az ő értelmezésében, a női fél értelmezésében, hogy itt kérdésessé vált ennek az egész érzés, tehát hogy ez egy valós érzés. Ugyanis úgy érzi ez a nő, hogy ő most olyan helyzetbe került, hogy már a kapcsolatuk, hogy dönteni kell valami ilyen úton, vagy melyik úton induljon el, mert talán tarthatatlan, és mint ahogy mondtam, ebből kifolyólag már nem is szól, mert hogy ő előbb úgy gondolja, hogy magában kell elrendezni, de milyen plusz információt kapunk itt a bíróra? És a szerelemre is kérek. Tulajdonképpen kijött ugye a bíróra a házasság és a vágy, a szerelemre pedig a szomorúság és a házlapja. Ez a 2 eldöntendő. Tehát, hogy keressen egy olyan kapcsolatot, ami a vágyakon, az érzéseken alapszik, vagy elégedjen meg ezzel a savanyú, szomorú állapottal a házban, az otthonában, és
Hát erről ezt mutatják a lapok, és valószínűleg ez az, ami őt némaságra készteti, és ez az, amit a férfi érzékel. Ki a középső személy jelen esetben. Na, megnézzük azt a kapcsolatra, mi jellemző a férfi részéről, ahol nincsenek együtt, nem élnek együtt. 2 lapot kérek a középső személy részéről, és a nő részéről. A férfi részéről kijött a szerelem, és a szerencsétlenség, ami azt jelenti, hogy egy nagyon szenvedélyes szerelmet érez ez iránt a nő iránt, a középső személy, és ez nagyon érdekes, hogy így jön ki, hogy itt érzi a szerelmet, ott szerencsésnek érzi magát, itt viszont a szerelmet érez, akkor lássuk, hogy mit jelent itt, milyen plusz információt kaphatunk még a szerencsétlenségre, mint szenvedélyes érzésekre. Kijött rá a szomorúság, a bosszúság és az állandóság, valószínűleg emiatt, vagy amiatt szomorú, hogy, és bosszankodik, hogy ezt nem nagyon tudja megélni, mert ugye a szerencsétlenség nem csak a szenvedélyt jelentheti, hanem azt is, hogy szerencsétlen szerelemnek éli meg, tehát hogy nem tud beteljesedni ez a szerelem ezzel a féllel, és úgy tűnik, hogy ez egy nagyon régóta, vagy hát régebb óta fennálló állapot, és emiatt ő nagyon bosszankodik, hogy miért van így. Az is lehetséges mondjuk, hogy már meg szeretnék szüntetni, de mondjuk túlságosan erősek ezek az érzelmek, és ezért érzi ezt így szerencsétlennek, hogy nem tudja megszüntetni. És a nő részéről pedig kijött a ház és a féltékenység, és ő valószínűleg úgy éli meg ezt a kapcsolatot, mint hogy a férfinak az otthona, a férfinak a családja akadályozza, és itt most a féltékenységet érzem a féltékenységből, és nem a félelmet, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. Kijött rá az utazás, a váratlan öröm, a tolvaj és a pénz, és lehetséges, hogy volt itt egy olyan utazás, vagy együtt utazás, ami nem teljesen úgy alakult, ahogy várta volna ez a nő, sőt, nagyon nem úgy alakult, és az is lehet, hogy mondjuk a középső személynek volt például nyaralása a családjával, és ez elbizonytalanította, illetve féltékenystette ezt a nőt, amiért a férfi mondjuk, vagy a középső személy a családjával, vagy a párjával töltötte az időt. Úgyhogy itt az látszik a kapcsolatban, hogy a férfinál kijöttek az érzések, a nő viszont féltékeny, ami hát valamilyen érzés az is, csak nem biztos, hogy pont jó. De akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, mind a két kapcsolatban. Hogyan gondolnak egymásra a párok. Először megnézzük azt a párosnál, arra kérdezünk, akik jelenleg együtt élnek. Tehát az együtt élő páros férfi tagja hogy gondol az ő ottani párjára, hogyan gondol rá, hogy gondol az ottani párjára, és az ottani párja, tehát az vele együtt élő párja hogy gondol a középső személyre. A
férfi része, a középső személy részéről kijött a bosszúság és a kevés pénz, hát úgy gondol rá, hogy állandóan veszekszik vele, semmi nem elég, akármit csinál, semmi nem jó, és tulajdonképpen minden megnyilvánulásuk egymás felé, vagy hát a felé irányuló, a férfi felé irányuló megnyilvánulás, az tulajdonképpen veszekedésbe torkollik, és az is lehetséges egyes esetekben, hogy anyagilag most egy kicsit megrodjant ez a kapcsolat, és ez is tetézi a bajokat. Na lássuk, mit tudhatunk meg a bosszúságról. Mi a bosszúság? És a kevés pénz? Kijött a bosszúságra az örvendezés, a szerelem és az özvegy férfi, és a kevés pénzre pedig a hamisság és a szomorúság. Ez alapján nekem az jön most így, hogy ő tetteti otthon, hogy ő jól van, tetteti azt, hogy jól érzi magát, tetteti az érzéseket, miközben belül szinte haldoklik a fájdalomtól és a szomorúságtól. Ez a férfi, hát a férfinak a maszkja az, hogy úgy csinál, mintha minden rendben lenne, függetlenül attól, hogy úgy gondol a másik személyre, hogy ez elviselhetetlen az állandó veszekedés, és állandóan akar valamit. Most ez jön, hogy valamit akar, tehát sosincs megelégedve azzal, ami éppen van. A nő részéről kijött az ellenség és a levél. Tehát az együtt élő pár nőtagja úgy gondolja, hogy az a szerződés, mondjuk, ami őket összeköti, az a fogadalom, vagy a beszélgetések, azok tulajdonképpen őket már nem szolgálják, hanem sokkal inkább korlátozzák őket, hátráltatják. Még kérnék szépen az ellenségre, hogy mit jelent itt még pluszba. És a levélre is kérek még. Az ellenségre a féltékenység és a pénz jött ki, a levélre pedig a szerencsétlenség és a gyermek. És azért érzi ezt, hogy tulajdonképpen ez a szerződés korlátozza őket, mert tele van féltékenységgel, félelemmel, úgy gondolja, hogy egy új kezdet az borzasztó szerencsétlen lenne, ha mondjuk már megtörtént közöttük, tehát, hogy például már régebb óta fennáll ez a 3-as kapcsolódás, és ők ezt megbeszélték, hogy jó, akkor újra kezdik, akkor itt a gyermek erre vonatkozik, ez az új kezdet, hogy megpróbálták ők ugyan, de ez igazából nem jött össze, és lehet ez a megállapodás, amire itt a levél utal, hogy oké, felejtsük el, kezdjük újra, de úgy tűnik, hogy a nő nem tudja elfelejteni ezt az egészet, és nem tud túllépni rajta, emiatt aztán ő mindenben a korlátozást, a gátló tényezőt látja. Jó, megnézzük, hogy akik nem élnek együtt, azoknál a középső személy mit gondol a női félről. Mit gondol ő a női félről, és a női fél mit gondol a középső személyről. A férfi részéről kijött a szerencse és a hamisság, ami azt jelenti, hogy
úgy érzi, hogy nem, úgy gondolja, hogy nem túl szerencsés, hogy ez a kapcsolatba ő belebonyolódott. Valamiért most ezt érzem, hogy ő úgy megpróbálja ennek a kapcsolatnak a pozitív oldalát eltagadni. De akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a hamisság. És a szerencse. A hamisságra kijött az örvendezés, a bosszúság, a tolva és a szerelem, a szerencsére pedig a hűség és az állandóság. És továbbra is az jön, hogy nem érte meg. Tehát amikor kiraktam a lapokat, akkor azt érzékeltem, hogy úgy érzi, hogy nem érte meg ez a kapcsolat azt a kis örömöket, mert utána olyan nagy konfliktusokat élő meg, ami nem érte meg, és egyébként a szerelem is elmúlt, érzi vagy gondolja ő, ugyanakkor meg a szerencsénél kijött a hűség és az állandóság, tehát itt megint ilyen kettősség van ebben az emberben. Úgy érzem, hogy az agyával ő megpróbál logikus magyarázatot találni arra, hogy neki ez milyen problémákat okozott, és hogy az ő hűségét a családjá felé, abba ez így nagyon bekavart, és hogy ez így nem érte meg. Tulajdonképpen ő ezt éli meg, vagy ezt gondolja tudatosan erről az egészről. És nagyon érdekes, hogyha megnézzük, hogy itt is kijött a szerelem örvendezés közte a bosszúsággal, és itt is ugyanúgy szerelem örvendezés, tehát valószínűleg ennek meg hát itt a bosszúság, meg a hamisság, meg a kevés pénz, szóval ő teljesen össze van zavarodva ez a férfi, hogy nem tudja, hogy most akkor tényleg nem tudja, hogy melyik a lényeges, a fontos számára. Valószínűleg ő magával sincs tisztában. Tehát nem tudja már azt sem, hogy ő neki mi lenne a jó. Nem az, hogy most egyik vagy másik kapcsolat jó-e számára, azt sem tudja, hogy neki mi lenne a jó. Ezt érzem így ebből a 4 oszlopból, hogy ő teljesen össze van kavarodva, azt se tudja, hogy melyik kapcsolat mire való az életében, mit szeretne ő tulajdonképpen. Így aztán persze, hogy egyik helyen sem tudja megtalálni azt, amire vágyik, illetve lehet, hogy például olyan csillagzat alatt született, ahol semmi soha nem lesz jó neki, mert van olyan ember, aki úgy születik, hogy soha nem találja meg azt, amire vágyik. Ez lenne neki a nagy feladata, hogy megelégedjen valamivel, de úgy látom, hogy ez a férfi ez itten nem, most pillanatnyilag biztosan nem, úgyhogy lehet, hogy ő neki ez lesz a nagy leckéje. És a nő részéről pedig kijött a házasság és a halál. Hát ha a férfira gondol, akkor a vállása gondolata foglalkoztatja nagyon erősen, méghozzá valószínűleg az, hogy ő maga akar ebből a kapcsolatból kilépni. Mármint ebből ahol nem élnek együtt. De rákérdezünk a házasságra, mit jelent itt? Mit jelent itt a házasság? És a halál mit jelent? A házasságra kijött a betegség, a bíró, a lelkész, a halálra pedig a szerencsétlenség és a váratlan öröm. Megint a vállás lapja jött ki, méghozzá olyan kombinációba jöttek ki ezek a lapok, hogy ez biztosan megtörténik.
ez a szakítás az ő részéről. Tehát, hogy valahol már mélyen a tudatalattiában ő ezt már eldöntötte, és a gondolataival próbálja magával elfogadtatni ezt a dolgot. Tehát azt érzem itt most ezekből, hogy ő próbálja magával elfogadtatni azt, hogy mi lesz, hogyha ő végleg szakít, hogyha végleg megszünteti ezt a kapcsolatot, mert a szerencsétlenség és a váratlan öröm azt mutatja, hogy egyszer csak hirtelen ő kimondja. Tehát valahogy, tehát már most foglalkozik a gondolattal, a háttérben megszületett benne, és egyszer eljut arra a pontra, akármi előidézi nála, de az a pont lesz, amikor azt mondja, hogy jó, akkor itt végeztem, és akkor innentől kezdve el tudja engedni. És valahol ezt a pillanatot mutatják most a lapok. Jó, megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Vannak-e még érzések itt-ott azoknál, akik együtt élnek, és vannak-e érzések ott, ahol nem élnek együtt. És megint úgy kezdjük, hogy akik együtt élnek, azok részéről, vagy azoknál a férfi részéről kérek először 2 lapot, hogy ő, a középső személy, mit érez az együtt élő társával kapcsolatosan, vagy vele. Mit érez iránta. És a nő mit érez a középső személy iránt. Hát a férfi részéről kijött a lelkész és a remény. Azt érzi, hogy elég mély köztük a kapcsolódás, és reménykedik abban, hogy ez helyreállítható. Kérnék szépen rá plusz információt, hogy mit jelent itt a lelkész. És a reményre kérnék még pluszba. A lelkészre kijött a halál és a szomorúság, a reményre pedig a gondolat és a gyermek, mert azért szeretné helyreállítani, mert ha nem tudják meg helyreállítani ezt a kapcsolatot, akkor azt ő nagyon nagy fájdalommal, nagy szomorúsággal élné meg, és a remény, azra kijött a gondolat és a gyermek, tehát állandóan gondolkodik egy új kezdeten azon, hogy hogyan lehetne ezt megújítani, ezt az egész kapcsolódást. És megnézzük azt, hogy a nő részéről kijött megint az ellenség, mint érzés és a bosszúság, tehát, hogy azt éli meg a férfival kapcsolatosan, hogy állandóan bármit csinálnak, minden közéjük áll, semmi nem tud valójában simán, problémamentesen működni, és megkérdezzük az ellenségre, hogy mit tudhatunk meg még erről pluszban. És a bosszúságra is kérnék még plusz információt. Az ellenségre kijött a katonatiszt és a házasság, a bosszúságra pedig a ház és az állandóság. Tehát valószínűleg ez a veszekedés, amit a nő érez, az állandósult, legalábbis benne. Ő így éli meg. Ugye a férfinál az előbb úgy jött ki, hogy nem biztos, lehet, hogy csend van, de lehet, hogy a nő kifelé csöndben van már, és belül őrlődik, és ezt ő így éli meg, mint veszekedést, mert az ellenség az a katonatisztelés a házassággal, az azt is jelenti, hogy már például az alapvető párkapcsolati dolgok sem működnek közöttük, tulajdonképpen semmi, ami egy kapcsolatra jellemző, azt ő úgy érzi, hogy itt már nincsen semmi sem.
és a nő viszont a házzal kapcsolatos aggodalmai, hogy mi lesz a vagyonnal, hogyan osztodnának meg, tehát ez is benne van az ő gondolataiban, miközben ugye a férfi azon gondolkodik, hogy hogy lehet ezt megújítani. Tehát itt nagyon látszik, hogy ők nagyon nincsenek egy hullámhosszon, nagyon más felé járnak. Hát valószínűleg ez volt az oka, hogy a harmadik személy bejött a képbe. De akkor megnézzük, hogy a harmadik féllel, tehát akivel nincs együtt napi életvitelszerűen a középső személy, hogy érez iránt a középső személy, hogy érez az iránt, és a párja hogy érez a középső személy iránt. A középső személyre kijött az özvegyasszony és a ház, hát úgy érzi, hogy magányos ez a harmadik fél, tehát és nem csak magányos, hanem bölcsebb és okosabb. Mert tulajdonképpen itt a házzal és az özvegyasszonnyal én nekem most az jön, hogy ennek a harmadik félnek a kiegyensúlyozottsága, a lénye az egyfajta olyan stabilitást ad neki, mint amit még sosem kapott meg, inkább így mondom. Mert most ha azt mondom, hogy mintha az anyja volna, ez nem lenne igaz, tehát nem úgy tekint rá, mint az anyára, mert ugye az előbb láttuk, hogy valódi szeretet van a szívében, de mégis egy olyan fajta, itt most az jön, hogy olyan fajta feltétlen szeretetet kap, vagy érez emiatt, vagy ez a nő iránta, amit ő kap tőle, amit mondjuk az ember az anyjától kap meg általában. Bár ha ez így lenne, akkor nem lenne ennyi belső gyermek probléma, mert hogy a probléma hát az jelenti újabban, hogy úgy szeretjük a gyerekeket, hogy feltételeket szabunk, hogy szeretlek, hogyha ügyes vagy, szeretlek, ha ezt megcsinálod. A feltétel nélküli szeretet azt jelenti, hogy a létezés egy jogán szeretlek. És valami ilyesmit érzek én itt ebben az esetben, hogy ő ezt éli meg ezzel a nővel kapcsolatosan, hogy ő a létezése jogán szereti. Kérlek szépen rá valamilyen kiegészítést. Az özvegyasszonyra és a házra is. Kijött az ellenség és a gondolatrapja, a másikra pedig a találkozás és a váratlan öröm. Tehát, hogy az ellenség és a gondolattal azt érzékelem, azt a gondolatmenetet vagy érzést, amit az előbb mondtam, hogy ő teljesen meglepi és váratlanul érte ez a fajta szeretet, amit ő így ettől a nőtől megkap, vagy érzékel, és nem tud vele mit kezdeni. Tehát állandóan gondolkodik rajta, hogy ez hogy lehetséges. Tehát hogy létezik ilyen, hogy valaki csak úgy szeret a másikat, hogy nem ad neki semmit cserébe. Mert ugye kijött a látogatás és a váratlan öröm, és ha találkoznak, ez azt jelenti számomra, hogy ha találkoznak, az mindig nagy boldogságot jelent a számára, tehát úgy az előbb a gondolatainál, hogy kijött, hogy nem teljesen őszinte magához ez a férfi, de itt az érzéseknél azért nyilvánvalóvá vált, hogy ő benne sokkal több minden van, mint amit mutat. A nő részéről kijött az állandóság és a féltékenység, és úgy érzi, hogy ez a férfi valahogy muszáj, hogy az életének a része lett.
de félelmei vannak, és arra rákérdezünk, hogy milyen félelmei vannak, mitől fél. Kijött a betegség, a halál, a pénz és az ajándék, és már az előbb is volt ugyanilyen sorrendben, hogy attól fél, hogy lezáródik, és az isteni ajándék, amit ő így érez, hogy akkor az így nem valósul meg. Szóval ez a félelem van benne, valószínűleg egy olyan kettősség, hogy úgy érzi, hogy nekik a sors által kellene együtt lenniük, viszont nagyon fél attól, mert a pillanatnyi helyzet úgy mutatja, és ugye az előbb láttuk, hogy duplán is kijött a vállás, tehát a kapcsolat megszűnésének a gondolata az ő részéről, hogy meg fog szűnni, és ez a kettősséggel küzdő, hogy nem tudja, hogy most melyik legyen, és az előbb is a gondolatnál mondtam, tehát ő már ott van, hogy valahol a tudat alatt eldöntötte, hogy ez így neki nem jó, de még a gondolati szinten most foglalkozik vele, és itt megint ugyanaz jött ki, csak itt már az is megmutatódik, hogy azért gondolkodik, és azért van ez a nagy őrlődés benne, mert ő egy felsőbb akarat megnyilvánulásaként éli meg ezt a kapcsolatot, és ezt nem tudja, hogy hova tegye. Hogy most ő dönthet-e mondjuk a felsőbb akarat ellen. Én úgy gondolom, és akkor itt a személyes véleményemet elmondom, hogy ha nekik együtt dolguk van, akkor a felsőbb akarat meg fogja oldani, hogy ők együtt legyenek, akkor is, ha úgy dönt a saját érdekében, hogy akkor ő megszakítja ezt a kapcsolatot, sőt lehetséges, hogy ez az ő részéről a próbatétel, mert ilyet is láttam már, hogy az az egyik feladata, hogy tudjon elengedni. Megtanuljon elengedni kapcsolatot, megtanuljon elengedni fontos dolgokat, egyáltalán bármit megtanuljon elengedni. És most itt a telihold lesz 17-én, ez nagyon jó alkalom lesz megint arra, hogy az elengedést gyakorolni, és mindent elengedni, ami a megbocsátást jelenti. Hangsúlyozom, tehát nem azt jelenti, hogy szó szerint mondom, hogy elengedem, hanem hogy valóban meg is bocsátok annak a félnek, tiszta, őszinte megbocsátással, és lássuk akkor, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat. Megint 2 kérnek szépen a középső személy részéről abban a kapcsolatában, amelyikben együtt él a párjával, és a párjá részéről is kérnék szépen, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat. A középső személy részéről kijött az örvendezés és a hűség, hát ő megmarad azon a szinten, ezen a látszatszinten, ugye az előbb is az jött ki, hogy úgy csinál, mintha minden rendben lenne, úgy csinál, hogy ő jól van, úgy csinál, hogy ő érez, és azt, hogy ő magányos, hogy ő szomorú, hogy ő belül mit él át, azt nem mutatja meg. Kérnek szépen még plusz információt az örvendezésre. És nagyon sokat beszélget is, mert az üzenet és a pénz jött ki, tehát, hogy ezt olyan jól játsza ezt a szerepet, hogy elkezd beszélgetni, ami korábban esetleg nem biztos, hogy jellemző volt rá, és a párja részéről pedig kijött a bíró és a halál. És ezt mind a kettő egy nagyon nagy döntést jelent, a halál egy átalakulást is,
és megkérdezzük, hogy mi az, amiben döntés születik benne. A bíróra kérnék szépen. És a halálra is kérnék szépen. Hát a bíróra kijött az utazás és a szerencse, a halálra pedig a bosszúság, a katonatiszt és a gondolat, és az ő részéről még mindig azon gondolkodik, hogy hogyan lehetne úgy megoldani ezt az egész költözést, hogy az jól alakuljon, és ne legyenek veszekedések, távol maradjanak ezek a veszekedések, esetleg az is lehet, hogy a munkahelyen ne érezzék az ő feszültségét, ha már ennyire nagyon nagy a probléma. Az is előfordulhat, hogy már a munkájában is megjelenik. Szóval az ő részükről semmilyen jelentős változás nem történik, úgy tűnik. És a másik kapcsolatban, akik nincsenek együtt, ott a középső személy részéről hogyan alakul a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Kijött a bosszúság és az özvegyférfi, és a nő részéről hogyan alakul. A középső személy az nagyon magányosnak fogja érezni magát, és ezen nagyon bosszankodik. Tehát, hogy amit mondtam, hogy ő maga sem tudja, hogy mit akar, de időről időre olyan nagyon feljön benne, hogy ő neki hiányzik ez a harmadik személy. Tehát, hogy ő nem tudja azt megélni, hogy amit gondolni akar erről az egész helyzetről. Tehát, hogy ő csak egy ilyen futókaland volt ez az egész. És kérnék szépen kiegészítést a bosszúságra. Még egyet. És az özvegyférfira. A bosszúságra kijött a szerelem, a házasság és a katonatiszt, igen, az, amit mondtam. Tehát, hogy megint előjön neki olyan periódus, amikor ráeszmél, hogy ő neki mennyire hiányzik ez a szeretet kapcsolat, ami itt van, és az a kapcsolódás, ami ide köti, hogy ott távolság van, a távolságtartás, hogy ez így neki nagyon nagy fájdalmat okoz, és emiatt ő nagyon bosszankodik, mert aztán kijött ugye a levél, az utazás, a bíró, a féltékenység és a ház, és ez is azt jelenti, hogy gondolkodik ő azon, hogy felvegye a kapcsolatot, beszél is róla, ugyanakkor fél is amiatt, hogy mi lesz otthon, hogyha ez a kapcsolat ez így megtörténik közöttük ismét. Tehát továbbra is az látszik, hogy ez a középső személy nem tudja, hogy mit akarjon. Konkrétan nem tudja, hogy ő mit akarja, nem tudja magában eldönteni, hogy mit szeretne. És a harmadik fél részéről pedig kijött az állandóság és a betegség. Ő nem akarja már ezt, annyira szinte belebetegszik ebbe az egészbe. De kérünk információt még a betegségre. Tulajdonképpen kijött ugye a tolvaj, a veszteség, az ellenség és a váratlan öröm,
És még egyet kérek a váratlan örömre. Igen, és az üzenet jött ki rá, tehát ő valahogy nem tud ezzel dűlőre jutni, viszont valahogy mégis dűlőre jut, mert azt mutatják a lapok, hogy ő hirtelen egyszer csak valamilyen üzenetnek, vagy valamilyen hírnek, információnak a révén ráébred az igazságra, a saját igazságára, és és akkor innentől kezdve ez ő neki valamiféle megkönnyebbülést hoz, hiszen a váratlan öröm az egy pozitív fordulatot is jelent, és nem csak ezt a sok negatív dolgot, amit mutatnak a lapok. Tehát összességében azt gondolom, hogy akik együtt élnek, azoknál továbbra is megmarad ez a nem tudjuk, hogy hogyan csináljuk az életünket állapot, a másiknál pedig a középső személy részéről a bizonytalanság, a harmadik személy viszont egyre inkább ott tart, hogy lezárja, és valami úgy súgja nekem, hogy ő neki lesz erre valamilyen ösztökélés ezzel az üzenetlapjával. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál, ha megnézed, lájkolsz, feliratkozol, és ha megosztod a videót, és mindenkinek minden jót kívánok, kitartást, erőt, hitet ahhoz, ami a legfontosabb az életében, hogy mi az, amiben hisz. Sziasztok!